helyzet, Mónika, hogy én kezdek kétségbe esni, nem fogjuk tudni végigkóstolni mind a 12 bográcsból, megpróbáljuk, az biztos. Kitartó vagyok. Na, Laci, tiéd lesz az első, hadd kérjen ki azt. A vörös, ne olyan sokat, mert... sokat. Köszönöm szép, de sokat, te jó Isten, hogy micsoda szaftja van, vörösbor bele lett téve. Jó van, megnyugodtunk, gyere Mónika. Nagyon finom lesz. Mégis tegyetek magatoknak. Te hogy érzi a mester, a szakács? Megpuhult a marha? Igen. Nézd meg milyen, teki kevesek. Omló. De finom, azt a mindenit, nagyon-nagyon finom. Úristen, de jó. Valahogy meg kell állni, hogy ne együk itt tele magunkat. Nagyon finom. Romána? Nagyon romás, bizony, nagyon romás, igen. Ha sok paradicsom. Te is úgy szoktad, Krisztián? Igen, vörösbort is nagyon, igen. Benne van minden fűtés benne van, ami bele van. Már kicsit erősebben szoknak. Kicsit szép, nem kicsit? Így van. Kicsit szépes, igen. Így a jó. Nagyon finom. Meg savanyú, nekem az a jó, hogy a paradicsomtól egy pici savanyú íze. Meg a vörösborból, igen. Hát én olyan sokat kaptam, hogy ez borzasztó. Köszönöm szépen. Hát nagyon nehéz, nagyon régen volt ennyire nehéz egy jelenetet leforgatni, mint most. A kakaós kalácsot szeretnénk megkóstolni, de nem tudjuk, mert ahogy vágjuk, úgy fogy a gyerekektől, úgyhogy van még mákos is, de azt már nem tudjuk kivárni. Gyertek, aki még nem. Nagy kóstoljuk, hát gyorsan. Megfogod Erzsike egyet, mert itt teszem a kanalat. Na nézzük, egyet török. Úristen. Meleg még. Nagyon finom, látom már. Adjátok egyet. Tessék már. Mindjárt. Én még ilyen jó, nem. Gyere Mónika, én még ilyen finomat nem ettem. Iszonyatosan finom. Én azt hittem, hogy száraz lesz, hogy a kakaótól meg a cukortól, de ahogy megkented a vajjal, nagyon-nagyon finom. De a mákosban nem tettünk, vagy az is meg volt, nagyon-nagyon finom. Iszonyatosan jó. Hát szerintem be kellene még azt a maradék lisztet kavarni. Hallod, Erzsike? Jó, de jó. Úristen, de finom. Felvágtuk és vége lesz. Felvágtuk, ennyi volt. Iszonyat finom. Vörösboros marha pörkölt, második felvonás, ez lesz pont a második, amit kóstolunk. Gyere, szedjünk egy kicsit, de nagyon-nagyon kíváncsi vagyok az ízére. Hát a kalácsod után... A husi még szerintem még nincsen? Na, akkor nézzük a levét. Hú, de... Azok a fokhagymák benne? Mit látok azok a darabok? Fokhagyma, füstölt szalonna. És még nem főtt szét teljesen, de nagyon gusztusos, nagyon sűrű a szaftja. Jézus Mária, de finom. Tettél bele paradicsomot? Paradicsomot, paprikát, igen. De mennyire más íze van, mint a Laciénak, ugye, hogy más, nagyon finom, mind a kettő. Igen, iszonyatosan. Raktam bele, meg ugye a vége fele. Igen, az nagyon tömény lett. Ó, megjött a közben a félszememmel, látom, hogy a félszemmel látom, hogy megjött a mákos kalács. Jó, nagyon finom. Iszonyatosan jó. Mennyi idő kell még a húsnak, Erzsike? Fél óra körülbelül. Nagyon finom. Milyen köret lesz hozzá? Szerintem főzbőrben. Fú, de finom. Nagyon-nagyon. Iszonyatosan finom. Köszönöm szépen. Tényleg jól mondták, hogy rettenetesen tudsz főzni. Köszönöm. Malacfüle pacallal. Azt segíts, hogy melyik a malacfüle, hogy nehogy véletlenül a pacalba. Amiben látom. Adj egyet gyorsan. Hú, de kíváncsi. Mennyi idő kell még? Mennyi idő kell még neki? Legalább egy jó fél óra. Jó fél óra? Akkor egy kis levét veszek még. Meg lehetsz a pacalból is. Akkor adj egyet a pacalból is nekem. Úristen, de gusztusos. Jól néz ki? Jól néz ki. Tegyek még oda kettőt. Na gyere, adjál. Aha. Melyik? Ez, én a pacalt szeretném. Ez a pacal, ugye? Nem, ez malacfüle. Az malacfüle. Akkor melyik a pacal? Jó. Tényleg. Kíváncsi vagyok.
Fűszerezés megvan, fűszerezés meg, akkor már csak a puhul. Annyi kell, hogy egy kicsit puhuljon. Igen, nagyon jól néz ki. De finom, ez a ragadós már az íze is, azt, hogy ez a, de jó, de finom. Örülök, hogy ízlik. Isten, de finom, nagyon-nagyon finom. Tessék? Nem sok kell. Igen, nézem megpróbálom a malacfilét bekap. De finom. Mit mondasz? Nagyon jó. Jó lesz? Nagyon ügyes vagy. Köszönöm. Megtartjuk ezt a szakácsot is, nagyon-nagyon finom. Na, a pacalt még bekapom. Nyugodtan. Azt mondják, hogy a malactart, amit jásztáken főztünk, a malactartot, te tudod micsoda? Persze, hogyne. Főztél már? Hogyne főztem volna. A malactartó, jásztáken malactartó pörkölt, és azt mondják, hogy a pacalhoz hasonlít, de nem hasonlít a pacalhoz az íze, nem. Teljesen különleges. Egy picit az állaga hasonlít rá, de az a külső megjelenésében, de nem hasonlít. De nagyon finom. Nagyon finom, tényleg nagyon, nem is gondoltam volna, iszonyatosan finom. Remélem, hogy fél óra múlva visszajövök, aztán még kapok egy kicsit belőle. Köszönöm szépen, Tomi. Cigánykáposztát, lucskos káposztát. Mi volt a harmadik neve, Tomi, segíts nekem. Mit mondtál? Disznótoros, cigánykáposzta, romakáposzta, kóstoljuk meg, akárhogy is nevezzük, nagyon jó illata van. Vannak a nagy. Sok benne egy picit? Csod. Azt mondja itt a szakács, hogy egy kis bors hiányzik még esetleg. Lőjük be az ízét. Lőjük be. Oké. Jó nagy darab, én még soha nem ettem. Hát ez olyan, mint a székely káposztához hasonlít. Csak nincsen benne tejföl, ugye nincsen benne. De lehet, de vállaláskor lesz tejföl. Vállaláskor lesz? De jó. Figyelj már, ez Egy már naturban jó megvan. megkóstolni. Nagyon finom, nagyon-nagyon finom. Szerinted mit tegyünk bele? Mindjárt. Igen. Csak a szedőt. Szerintem is, én nem tennék bele borsot. Nagyon finom. Tökéletes. Igen, de valahogy mégsem olyan, mint a székely káposzta. Mi a különbség az a lucskos káposzta? Elpakása lemaradt. Igen? Nagyon. Teszem rá. Nagyon-nagyon finom. Én nem is nagyon híjem van, nagyon finom. Nem voltam, itt süttem a kalácsot. Igen, több felüt a szakadt is az. Annyira jó a babérlevél benne, ez igaz és sem. Nagyon hangsúlyos. Ilyen nagy adagban még véget is szoktam beletenni. Én nem. Te mit szoktál, Monika? Átpakás. Én is, de még ebben mindjárt megy az átpakás. Aha, akkor még egyszer vissza Nincs kell jönni. igazából. Nincs még kész, de na így is tökéletes. Átpakás már nem nyer semmit beleállni. Így most fogyókúrás, nincsen benne szénhidrát. Félfőtten teszem bele, tudod, és azt a rét beleöntöm a káposzta tetejére. Annyira jó íze van a húsnak, ez az igazi tiszta, nagyon finom. Én azt szeretem, hogy nincs, tehát nagyon kevés fűszert használtok, tehát nincs az a töménytelen mennyiség, A, B, C, D, 10 féle, hanem érezni, igen, ez a sóbors, paprika, A csontos rész az, meg a babérlevél. hogy kitől a húsnak az íze, tudod. Nagyon-nagyon finom, komolyan így is nagyon tökéletes, de majd lehet, hogy a tejföllel a végén. De a rántással csak a gyerekeim így szeretik, ha nincs berántva. Csak Ugyanígy a van, férjem anyukám is. szereti berántva. Igen? Akkor a te adagodat úgy szoktátok, hogy külön? Kis fokhagymás rántással szoktam. Mindent, nekem ez így tökéletes. Tökéletes. De az íze. De így tökéletes. Azt mondjuk, de jó volt. De finom volt. De finom volt. Várunk vissza! Vissza is jövök. Csokia tanul, hogy én végig tudok mindent tenni. Én mindent, és Pörgős pacalhoz mondja Mónika, hogy nincsen még kész, de nem bírjuk tovább, meg kell kóstolni, már be van ézesítve. Hogy szedjél egy kicsit nekem. Nem lesz erős attól a nagy erős paprikától a tetején? Húha. Keveset, mert még visszajövünk, ugye visszajöhetünk még a kóstolni. Mennyi időt gondolsz még, hogy kell neki? Hát még a Levinek kell még azért egy Aha. 20 percre lefelé. Nagyon finom, iszonyatosan jó íze van. Ez a pacal, az, aki úgy idegenkedik tőle, hogy nem merné megkóstolni, ez mindenféleképpen. Mert amúgy sokan úgy Igen. nem
meg minden, de végül is, amikor megkóstolják meg. Nagyon finom, tényleg nagyon jó íze van. Hát jó puha ez, inkább csak a csont, nem az, aminek még kell, vagy a levének az elfő. Nem párolog? El fog az párologni. Nem? Még főni kell. Nagyon jó. Kicsit főni kell a levének, az nem párolog. Viszonyatosan finom ez is, nagyon jó. Nagyon ügyesek megta. Nagyon finom. És tényleg nem csípős, pedig azt gondolná az ember, hogy attól a nagy paprikától. Nem. Nagyon finom. Finom, nagyon. Köszönjük szépen, hogy megmutattad. Elkészült a tokány is, de mondod, hogy még nincsen meg a tészta, de az nem baj. Bevallom, én még ilyet nem ettem, hogy uborka legyen benne, meg még borsó, mindenféle. Szedjünk egy kicsit. Gyere, Mónika. Gomba is mindenféle. Ó, de jó. Gyere, kóstoljál te is. Hogy érzed, készen van a hús? Minden megpuhult? Nagyon sűrű. Milyen fűszer ez? Major Anna, ugye azt mondtad, Major Annát tettél bele? Ott van az. Úristen, nagyon finom. Nagyon finom. Mustár is van benne? Nagyon finom. Nagyon finom. Van egy zöld paprika. És nem érzem az uborkát. Hol vannak az uborkák? Nem szedtél, Mónika, uborkát? Mónika, nem szedtél Ó, jó. uborkát, bocsánat. Igen. Amit lopkodtam itt félúton. Bocsánat, borsó is sikerült. Ó, nagyon finom. És milyen puha a borsó is. Nagyon jó. Nagyon jó helyre hoztál, Mónika. Iszonyatosan finom. Mindenhol nagyon jó. Igen. Mennyire kell vele a mustár? És milyen jók együtt az ízek. Nagyon finom. Nagyon finom. Csaptam bele egy 4 kanál biztos. Nagyon finom, iszonyat jó. Köszönjük szépen. De finom. Jó, van. Tésztával lesz tálalva, szarvacskával. Nagyon jó sűrű, de lehetség. Igen. Valamivel. Jézusom, bele ne lép. Én is szerintem Megfőtt a hús. Megfőtt a hús, meg szerintem nem is kell tovább, mert a borsó majd már szétfő lassan.